Megérkeztünk Real Maggiore-ba, nagy nehezen, ugyanis minden egyes retkes városban fullosan van a motoros parkoló. Olaszország a motoroknak a országa, vagy én nem tudom. Pontosabban a robogóké, tényleg, mert ez egy-két normális motor van, a többi az... És kitaláltuk azt, hogy hogyan ne vigyük magunkkal a bukót. Igaz, hogy ez hamarabb is eszünkbe jutott volna mérnök létünkre, de... Ja, de ezt most miért árultad el, hogy láttuk egy másik motoron? Na mindegy. Manarolán pontosan ilyen kapuval szívtuk meg, ugyanis ide különleges engedéllyel talán a helyiek tudnak bemenni, viszont automatikusan kinyílik a kapu. Bementünk, nyilván semmi se volt angolul kiírva, csak olaszul, vagyis félig meddig ki volt írva angolul, de érthetetlenül, és ott megkérdeztem egy rendőrt, hogy ott állhatok-e, ahol leparkoltam a motorral, és mondta, hogy nem, de adjam meg a rendszámomat, mert mivel bejöttem, a kamerák már azt nyugtázták, hogy bejöttem, és nem volt engedélyem, ezért kaphatok büntetést, de jó fej volt és elrendezte úgy, hogy nem fogok kapni. Legalábbis remélem nem csak bekamuszta, és jól meg fogom szokni, de... Szóval ezek a Cinque Terrai városok, ezek korlátozottan megközelíthetőek autóval. A város szélén le kell parkolni, és onnan egy 1,5-2 kilométert gyalogolni kell a tényleges városközpontig. Az előzőnél volt ott egy motoros felirat, amiből egyértelműen arra következtettünk, hogy motorosok bejöhetnek. Ugyanis mondjuk otthon, még motorosok megállhatnak minden fizetős parkolóhelyen is, ingyen, sőt a járdán is. Itt ez nem lehetséges. Pedig azért jó, mondjuk lehet azért, mert nagyon sok motor van. Hát és elég van könnyen. Sok motoros parkoló, az igaz. Van sok motoros parkoló, csak mindegyik fullosan van, bárhol járunk. Yep. Konkrétan most is le kellett venni a dobozokat, hogy beférjek a motoros parkolóba már magába, tehát úgyse fértem volna be. Amúgy az se egy motoros parkoló szerintem. De ott ki volt írva, hogy ez igen? Motoros biciklis, aha. Akkor nem figyeltem. Na mindegy, itt nem egyszerű a közlekedés, az fix, még motorral sem annyira. Szeretnénk enni, mert éhesek vagyunk, nem reggeliztünk, csak 5 szem szőlőt. A pizzák eddig nagyon finomak voltak, a 4 sajtos, meg a 4 feltétes az rohadt jó volt. 2 különböző 4 sajtos, az egyik kézzel készült, a másik valami másképp, nem tudom. Nyilván ez is kézzel, de hogy na mindegy, ezt engedjük el. Az egyik friss volt teljesen. A másik is friss volt, csak... Ja, csak ott előttünk nyújtották a tésztát is. Ja, szóval a pizzák királyak, viszont nagyon szeretnénk már halételt is enni. És reméljük, hogy most fogunk tudni. Bár... Hát más tíradatál. Tényleg hazamegyünk, és akkor karálunk. Nagyon fura az egész ott a kempingben, én, mint hogyha kicsit más bolygón lennénk, nem? Senki nem szól senkihez, senki nem köszön senkinek, mindenki fura. És csendbe kell lenni 11 után. A másik kempingen... Szarok a lépcsők. Ugyanis Dorinának nem kell inni ahhoz, hogy megsérüljön. Megy neki ez magától is. Mikor megérkeztünk, úgy lezúgott a lépcsőn, hogy alig bírtam bent tartani magamban a röhögést.
Nyilván neki nagyon fájt, én meg majd megszakadtam, hogy az egész bokrot mellette majdnem lecibálta. Amiben meg kellett kapaszkodni. Nem tartotta meg a súlyomat. 3 lépcsőfokot azt így lerövidített nullára. Az utolsón estem le. Csak ilyen baromi magasak a lépcsőfok, ráadásul nem is egyforma magasságúak voltak, és már korom sötét volt, és beleakadt Nem akarom, hogy más lepedője hozzám érjen. Fúj! Szóval igen. beleakadt a papucsom a lépcső szélébe. Ja. Azóta csak tipeg. Santikálok, rosszban santikálok. Rokkan nyugdíjas. Na, együnk valamit. What's with all the talking? This madness happens all too often. And hey man, no, it's not my problem. But that's just how it goes. But that's just how it goes. Yeah, yeah, I know I'm flying too close to the sun. But goddamn, I love the feeling when I'm on the run. Na, Nagyon finom. frankó íze van? Tök jó, van benne polip, tintahal, rák, kicsi hal, de király. Végre egy hely, ahol lehet normális halat enni, és azt mondták, hogy frissen a tengerből van. Ez nagyon király volt. Sokkal jobban megér, mint beülni egy étterembe kajálni. Ja. Eldobta a polipot. Véletlen. Nagyon finom volt. És amúgy jól laktam. Hát, én meg- már megint nem tudtam megenni. Nem tudtam megenni a nagy adagot, pedig tök jó. Ez a hely 9 euró volt egy ilyen kütyű, és mondom, il prosciutto cucinato. Vagy mi a franc, nem tudom, hogy kell kiejteni, de király. Már csak egy jó sör kell. I know I'm flying too close to the sun, but goddamn, I love the feeling when I'm on the run. Yeah, I know I'm flying too close to the sun, but goddamn, I love the feeling when I'm on the run. Too close to the sun. Too close to the sun. Too close to the sun. Most történetesen most jutott eszembe, hogy nem találom a motorkulcsomat, úgyhogy nagy valószínűséggel benne hagytam a motorban. Szóval, hogyha itt ragadtunk és ellopták, akkor ez kurvára az én hibám lesz. Most egy picit izgulok, megmondom őszintén. Visszamegyek megnézni, elhozni a kulcsot. Vagy megnézni a helyét. I'm flying too close to the sun. I'm flying too close to the sun. Na most kiderül az igazság. Jó, még ott van. Tudtam, hogy itt hagytam benne. Lezártam a kormányzárat, utána eszembe jutott, hogy a bugókat le kéne láncolni, és ott maradt benne. Lefőttem, mint a kávézasz nélkül 2 cukorral. Keep on falling down, lost my way around that familiar sound.
is calling me. I don't know myself, must be someone else, but I won't cry for help, 'cause that's not me. Dead man, don't get up. Dead man, got no love. My life's a fantasy, that's my reality. Dead man, don't decide, 'cause dead man got no right. My life's a fantasy, that's my reality. Oh oh, oh oh. I'm drowning out and asking why my life is on repeat. A dream of aspirations, got no reason for defeat. And so I pray for heaven's sake, take away these chains, take away this curse, please release me from this pain. A hagyományok szerint Rio Maggiore-t a görögök alapították a 7. században, amikor harmadik Leó bizánci császár képrombolási intézkedései elől menekültek erre. Valószínűsíthető, hogy a település a 11. században alakult ki, de az első írásos emlékek csak 1251-ből származnak. Nagyjából 1500-an laknak itt, és 10 négyzetkilométer a terület ennek a kis városnak, viszont a házak azok dettó ugyanazok, mint mondjuk Monarolán. Tehát Cinque Terre-nek ez a jellegzetessége, ez a színesre festett házikó, ami egyébként sokkal fakóbb a valóságban, mint az instaképeken. Most igazából a házak azok nagyon retkek kívülről, messziről, pontosabban közelről, kívülről, közelről, viszont messziről nagyon jól néznek ki, és alapvetően abszolút nem drága ez a hely. Annak ellenére, hogy eléggé turisztikai központ ez, rengeteg bazár, bódé, hajótúrák, mindenféle dolgot lehet itt csinálni, és rengeteg a turista is itt, ennek ellenére nem egy drága hely. Ha az ebédet nézzük, ha a szuveníreket nézzük, hát nagyjából ez volt itt Cinque Terre. Nekem tetszett, nagyon hangulatos, nagyon kis csendes, nyugodt városka, vagyis városhalom. De azt hiszem, hogy ezen a táján nagyjából ennyi volt a teendőnk, és folytatjuk utunkat a Dolomitok felé. Ma még elköltünk egy jó vacsorát, mert megnézzük a levantói partot, aztán szedjük a sátrunkat, a sátorfánkat, és utána indulunk. Mehetünk?